Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a blogban augusztusi podcast adásában. Én Bács Anna Mária vagyok, és ismét négyen vagyunk. Itt van velem Szabolcsi András, Bodnár Viktor és Krocsek Attila is. És az elmúlt hetekben már több fontos hírt is megosztottunk veletek, most pedig szeretnénk minden részletét megosztani veletek az új Blogstocknak, viszont mindig sok új nézőnk van, ezért szeretném, hogyha egy kicsit gyors, rövid piaci áttekintéssel kezdenénk. Kezdem akkor én jó engedelmetekkel. Sziasztok, üdvözlök mindenkit. Egy pár mondatban jó, hogy ne raboljuk a hallgatóknak az idejét. A kriptopiac ugye az elmúlt 5 évben merőben átalakult. Ennek az egyik fő oka a Covid volt, ugye annak egy hatása, de azt követően a Európai Uniós kriptoszabályozásnak a LP parlamentes elfogadása volt egy nagy lépés, ez 2023-ban. 25 január 1-től élesbe állt ez a jogszabályrendszer, és ugye csak mikroengedéllyel, tehát csak EU-s kriptoengedéllyel lehet az Európai Unió területén szolgáltatni. Ez volt talán a szabályozói változás, a piac maga pedig úgy alakult át, hogy azáltal sok cég kikerült a piacról, mert még most is azt látjuk, hogy ilyen 90 pár százaléka ugye a kriptopiaci korábbi szereplőknek nem tudott engedélyt szerezni. Ebből adódóan a funkciók és a cégekhez kapcsolódó lehetőségek, ezek merőben átalakították a piacot. És azért vagyunk itt, hogy meg tudjuk ismertetni veletek, hogy a blogbenben és a Blogstockkal milyen újdonságok érkeznek. Szerintem csapjunk is bele, hogyha nincs más kommentetek. Meséljetek kérlek arról, hogy mit építettünk fel az elmúlt hetekben, hónapokban, vagy akár években. Miben másabb a mai új Blogstock? A mai Blogstock az alapvetően annyiban lett több, mint az előző verziója, hogy ma már nem az a domináns elem, hogy eladsz pre-sale-ben egy tokent, aminek van némi kötődése egy projekthez, aztán kis idővel később, vagy sok idővel később többére eladod, ami egyébként egy fontos spekulációs elem, de ma már az dominál, hogy a Blogstock és a token az integrált része egy rendszernek. Ma már az dominál, hogy igazán részt vesz az üzletben, igazi mély értéket képvisel, mély utility eleme van magának a tokennek, tehát igazán nélküle nem létezhet az a rendszer, amiben ő részt vesz, maga a platform, aminek a tokenje az nem létezik nélküle, és ezáltal közösséget épít, ezáltal előnyöket szolgáltat, ezáltal működteti a platformnak az alapvető funkcióit. Egy teljes értékű token lett ilyen tekintetben a Blogstockból. Amit érdemes kiemelni, hogy mint ahogy eddig is azt megtartottuk a régi időkből, hogy a Blogstock és a BSO és az EBSO az két külön elkülönülő token, a BSO a rendszerünkben lévő platform token, ami számos előnnyel és számos funkcionalitással járó utility token, és az EBSO pedig az Ethereum-os ERC20-as változata. A Blogstock a BSO ami a blog rendszerében futó BSO, aminek adtunk egy olyan új funkciót, amit úgy hívunk, hogy stock lock, ami kvázi egy lekötés. A stock lock funkcióval lekötöd a Blogstockodat, és adtunk egy tier, tehát szintekhez rendelve különböző kedvezményeket kap az ügyfél, aki leköti a Blogstockjait. Azon túl, hogy a különböző kedvezményeket megkapja, ezeknek a részleteit egyébként fogjuk mindenki felé természetesen kommunikálni. Most nem szeretnénk táblázatokkal egy podcastban a figyelmet elvinni az unalomig. Azon túl, hogy kedvezményeket kap az ügyfél, a kedvezmény szinteknek a teteje az a legend. Arról majd még beszélünk, hogy ők milyen előnyökben részesülnek. A lockingnek a másik előnye viszont az, hogy létrehoztunk egy pult, amiben éves szinten legalább 350 000 eurónyi eszközt osztunk szét egy különböző metrikák szerint, ennek a részleteiről is egyébként fogunk kommunikálni, tehát effektív
részesedik a lokkolt blockstockok tulajdonosa magának a platformnak a működéséből. És így épül fel az új blockstocknak az új globális ökoszisztémája, mert beszélünk még sokat arról, hogy az EBSO-val mi lesz, illetve mi van most, és a Blockstock maga egyébként milyen funkciókat kap a rendszerünkön belül. Én annyit, hogy fűzzek hozzá, hogy a elmúlt fél évünkre, talán még úgy a múltra egy kicsit visszatekintve ezzel, hogy a elmúlt fél évünk az nekünk egy erős építkezés volt. Tehát minden olyan informatikai, jogi, szabályozói dolgot meg tudtunk tenni, mint például ez a lockingnak is, ugye a lekötéseknek is volt szabályozó implikációja, tehát felügyeleti egyeztetések, stb. Ugye azért nem volt egy annyira gyors dolog, de lezárultak az, hogy az építkezés, és most a felskálázásnak az időszaka van a cégnek. Tehát építjük a céget, és ezzel a globális ökoszisztémát is magát. Ez nagyon fontos szerintem így az utunkon. Igen. Említetted ezt a stocklockingot, hogyha nekem van x darab BSO-m, nekem ez kötelező lekötnöm, vagy kötelező lekötnöm az egészet? Nem kötelező, de nagyon jól jársz vele, hogyha lekötöd a blockstockjaidat. Azon túl, hogy különböző kedvezményekben részesülsz, azon túl részese leszel a poolnak, amiből folyamatosan részesülsz a poolba beeső eszközökből. Annyi, hogy talán a compliance megfogalmazás van, úgyhogy önkéntesen szerepel valaki. Tehát az önkéntes szereplés az nagyon fontos, tehát nem kötelező. Természetesen, persze. Igen, de itt szerintem lesz majd olyan kérdés, ami a szinteket egy kicsit feszegeti. Igen. Akkor majd szerintem hogy tételesen végig tudunk rajta menni. Igen, szerintem lépjünk is át tovább a következő témára, és akkor utána még lesz szó roadmapről, pontosabban a tier szintekről, meg még a Legendre is visszatérünk, mert ez számomra egy nagyon izgalmas pont volt, amit említettél. Mit építettünk fel eddig, Andris? Egy kicsit váratlan kérdés. Őszinte leszek, itt Viktor már mondta, hogy az elmúlt évben azért elég sokat építkeztünk, ugye IT oldalon sem unatkoztunk. Magát a rendszer infrastruktúráját, most ezzel kezdem, ezt teljesen megújítottuk az elmúlt egy évben. Ez azért nagyon fontos, mert felkészítettük a rendszert egyébként egy nagyobb volumenű működésre. Ennek majd a jövőben azért még fontos szerepe lesz. Ezt most így ennyit elárulhatok. Nyugodtan fejtsd ki egy kicsit bővebben, hiszen a múltkor a júliusi adásban próbáltunk téged pótolni, de... Igen, nyilván tehát, pótoltatlan vagy, Andris. Igen, itt gyakorlatilag az infrastruktúra itt főleg ilyen tényleg azok a szerverek, illetve maga az applikációnk, maga a backend rendszer, hogy olyan lineárisan skálázható rendszer legyen, ami tényleg ki tudja szolgálni akár a hirtelen megnövekedett forgalmat adott esetben, akár hogyha huzamosabb ideig szükség van nagyobb forgalomra, akkor ezeket mind automatikusan tudjuk lekezelni, és ne az legyen, hogy az ügyfelek várnak, vagy valamilyen hiba adódik. És magát a backend rendszeren is rengeteg fejlesztést hajtottunk végre. Hozzáteszem itt a Blockstock kapcsán, pont amit beszéltünk, itt egy nagyon izgalmas algoritmust találtunk, amit talán itt szeretnék így bedobni nektek, mert ez mindig izgalmas, legalábbis szerintem. Ez pedig egy decentralizált algoritmust építettünk be a rendszerbe, azért, amit itt Attila már mondott, ez a pool, a locking poolnak a felosztása, hogy ez gyakorlatilag nem jár könyveléssel, azonban azonnali. Tehát, hogyha ebbe a locking poolba kerül bármilyen vagyonelem, akkor a lekötött blockstockok, azok azonnal ki tudják mutatni, hogy kinek mennyi jár ebből a poolból. Ez egy teljesen decentralizált algoritmust csináltunk erre, és ez is nagyon fontos eleme egyébként a rendszernek, mert úgy építettük meg, hogy nem csak a locking poolhoz, meg nem csak a blockstockhoz kapcsolódóan lehet ezt felhasználni, hanem később bármilyen egyéb üzleti igényhez fel tudjuk majd használni. És bocsánat, itt egy fontos pont még, hogyha valaki úgy dönt, hogy feltöri a locking időszak alatt a lekötését, akkor az azonnal és visszavonhatatlan módon az ő
az ő addigi eszközé, azok szétosztódnak a többiek A között. maradók között, így van. Tehát között, ez egy igen. nagyon fontos. Hát még az is nagyon fontos, hogy maradéktalanul visszakapja a blogstockjait. Ja, persze. Hát az, Igen, mert így nem az volt egyértelmű, hogy természetes. fogalmaz. Igen. ez Természetesen természetes. kevesebb senkinek nem lesz, csak Így van, azokat, tehát amit amiket lekötött, azt visszakapja, az addig felgyűltet, pedig, hogyha idő előtt töri fel, egyéb akkor eszközöket, most sokféle eszközt igen, egyéb eszközök, ezek a kerülnek maradó Továbbra is stock-lock lokkolók tulajdonosok között lesz, igen. Lokkolók között, igen. Lokkolók között lesz felosztva. Wallet oldalon történtek nagyon sok fejlesztésünk, magával a compliance oldalon egyébként ott nagyon sok fejlesztésünk volt, de ugye most nem akarnálak benneteket ezzel untatni. És van még egy nagyon fontos, ez pedig maga a kriptováltáshoz kapcsolódóan integrációkat hajtottunk végre. Ebbe se nagyon akarok most így üzletileg belemenni, ezt meghagynám majd itt a fiúknak, de hogy nagyon előre gondolkoztunk, és nagyon sok minden történt a háttérben. Úgyhogy a működési alapokat úgy érzem, hogy a jövőbeni üzleti igényekhez megalapoztuk. Jelen pillanatban én azt mondom, hogy olyan fejlesztéseket csináltunk, amik bár lehet, hogy nem voltak látványosak, de a háttérben ezek szükségesek voltak ahhoz, hogy a jelenlegi Blockstock és a következő üzleti feature-öket, amiket majd bejelentünk, azokat végre tudjuk hajtani, és meg tudjuk nektek mutatni. És mit jelent ez a kriptováltás? Mit lehet majd váltani? Nálunk is lesz Bitcoin és társai, Ethereum és a népszerű kriptók. Hát ezt most jól bekérdezted, igen. Igen. Ezt többször elmondtam már a podcastek során, én az ügyfelek oldalán állok. Igen, tulajdonképpen most akkor kimondom, tervezünk Bitcoint a pénztárcába, Ethereumot és több egyéb kriptovaluta is meg fog jelenni. Sőt, tovább megyek. Vannak olyan tervek egyébként, hogy nem csak Blockban Wallet, hanem lesz a Blockbennek valamilyen Web3-as kiegészítése is még, hogy erről most mit tudnék mondani, vagy mit nem mondhatok ezekről most. Semmit légy szíves, arról nem mondjam. Jó, akkor erről most még nem mondok, de egyébként igen, tehát a Blockban Walletben meg fognak jelenni különböző kriptók, be lehet őket hozni, ki lehet vinni, lehet őket váltani, transferálgatni, és így tovább. Jó, akkor nem kínozlak olyasmikkel, amiről úgysem beszélhetsz, viszont rengeteg minden van, amiről viszont beszélhetünk. Mit fognak történni a következő hetekben, akár hónapokban, vagy még idén ebben az évben? Kínozz engem a jó kérdésekkel. Beszéljünk roadmapről egy kicsit, most itt nézem. Annyi fontos szerintem, hogy a roadmapünk kapcsán is, meg a mostani podcast kapcsán is talán az, hogy nagyon szeretném azt kiemelni, hogy nagyon sok munkánk van abban, hogy ezekről most tudunk beszélni, és el tudnak indulni ezek az új funkciók, és a cég az el tudja kezdeni skálázni magát. Tehát ez nem egy ilyen bejelentésekről szeretnék, ezt mindenki szerintem egyet is értünk, hogy nem ilyen bejelentés sorozatot szeretnénk most, hanem az elmúlt hetekben már láttátok szerintem, hogy elkezdődött a nagyüzemű kommunikáció, ami mostani bejelentéseket is, hogyha most látjátok majd, vagy mindjárt elmondom, akkor ezek indítják meg azokat a funkciókat, hogy a Blockbennek nem csak itt a régióban, hanem a globális piacon való szereplése és a felépítése az nagyban meg tudjon kezdődni. Ez legyen a Web3-as, tehát a blockchain-es szabad kriptós világban, és ugyanígy az EU-n belül is. Akkor dátumokkal a locking, tehát a lekötés, az szeptember 8-ai héten, az egy kedd amúgy a 8-a, azon a héten valamelyik nap fog elindulni, de erre vonatkozóan mindenféle részletkommunikációval, ASF update-tel, stb. Jelentkezünk addig. Az E-bankra külön ki fogunk térni, az E-bankkal való mélyebb együttműködésre is ki fogunk térni, de az E-bankon a kereskedésnek az újraindítása az a 15-i hét. Ez fontos, ugye itt az egymásra épülés, tehát ezzel korábban is beszéltünk, és akkor ezt most már így látjátok exakt dátumokkal, hogy nem szerettük volna azt, hogy csak úgy elindulunk az E-bankkal újra kereskedésre, hanem ezt megalapoztuk nagyon sok mindennel, külön kampányokkal is, az E-bankkal együttesen, valamint egy stratégiai együttműködést is kötöttünk az E-bankkal magába. Tehát az E-bankról majd van egy kérdés, lehet részére most is válaszolok, ugye egy nagy top 15-ös mondjuk körülbelül a kriptotőzsdék között van, és stratégiai kollaborációba kerültünk velük arra vonatkozóan, hogy token kibocsátás, és viszünk onnan projekteket. Tehát ezeket, akik platformügyfeleinknek is ugye
tőzsdei listázása kapcsán ez egy nagyon fontos dolog. De most Blockstockról beszélve, a szeptember 15-i héten indul újra a kereskedése. Andris belengedte itt a kriptováltást, tehát az exchange, ez mind B2B, B2C oldalról, tehát lakossági ügyfelek részére is, vállalati ügyfelek részére is. Ebben nagyon-nagyon sok munkája van a csapatnak, hogy ezt meg tudtuk így csinálni. Informatikai oldalról is, üzleti és jogi és felügyeleti oldalról. Ezt itt már nem mennék dátumot mondani, csak annyit, hogy ez az ősz folyamán. Itt a prioritásokat, azokat szem előtt tartjuk. Vannak egyéb stratégiai együttműködések is itt a tarsolyunkban, de azokat most direkt nem mondjuk meg, mert ezek egymásra épülő dolgok, tehát leütött megállapodásaink vannak több ezeken kívül is, és az új ökoszisztémához kapcsolódó szolgáltatásokban, meg a globális terjeszkedésben van itt talán a kanadai piac, ami egy érdekesség, hogy ott is lehetőségünk össze tudjuk hozni, össze tudjunk ott szolgáltatni. Itt is az ősz folyamán indulunk Kanadában. Jó, tehát szumázva a locking, tehát a lekötés, ahol egy 350 000 az első lekötési hullám, ami lesz ugye egy 350 000 euró összértékű, ami több eszközből áll össze, ahhoz a poolhoz való hozzáférés, lekötött BSO, tehát lokkolt BSO mennyiségétől függ az, hogy kinek milyen szorzószáma van, stb. 15-i héttel indul, szeptember 15-i héttel indul a elbankon újra a kereskedés, ősszel kriptováltás, és egyéb stratégiai együttműködések is jönnek még ki. Jó, esetleg valami nem úgy. Szerintem még talán azt fontos kiemelni a roadmap kapcsán, hogy nem csak a titkolózás és az információ kiengedése, hanem nagyon fontos szerintem megérteni az időzítéseket, hogy még az újralistázás előtt is szükséges egy marketing, hogy ugye minél jobb árfolyamat érjünk el, meg igazából az, hogy a meglévő ügyfelek, illetve az új tőzsdei ügyfelek, az új leendő ABSO vásárlók is megfelelő időben értesüljenek ezekről a hírekről, hogy egy folyamatos emelkedés és egy folyamatos kommunikációs szintet tudjunk tartani, mert hogyha egyszerre mindent ráömlesztünk a piacra, akkor az nagyon szuper, mert nagyon boldogok leszünk, hogy egyszerre leránthatjuk a leplet mind a 10 dologról, amin dolgozunk, és iszonyatosan jó érzés lenne, viszont cserébe, amikor elfogy a muníció, akkor utána nézzünk egymásra, és az kicsit kevésbé kellemes. Igen, azt látjuk itt a Web3-as közegben is, hogy a narratívát azt érdemes úgy meghatározni, hogy az egy egymásra épülő dolog legyen. Tehát nem párhuzamosan futtatni 4-5 különböző üzenetet. Amúgy ez megvan, tehát mindig vannak ilyen alüzenetek, de hogy célszerű ez. Valamint ugye itt a elban kapcsán is, meg a egyéb, tehát van több tőzsde, amúgy több leszerződött tőzsdénk van már, nyilván nem engedjük ki őket egyszerre, és azt is szerintem kimerhetjük mondani, hogy stratégiai célunk nagyon sok tőzsdével való együttműködés úgy, hogy ennek legyen értelme. Tehát ez ugye geolokáció szempontjából, ügyfélbázis szempontjából, stb. Ez nagyon, nagyon fontos. Tehát az elbank ugye az nyilván adta magát, hogy vele kezdjük meg újra a Blockstocknak a globális építését, viszont a roadmap-en több tőzsdénk szerepel. Még egy gondolat, ugye, hogy az Attila arra kitér, csak szeretném ezt újra kiemelni, hogy a Blockstock és az EBSO-nak az elhatárolása teljesen. Tehát az EBSO ugye az az eszköz, amit Blockstockból tudsz csinálni EBSO-t, EBSO-ból pedig Blockstockot, BSO-t, hogy az EBSO hivatott arra, hogy a globális térben terjedjen, és tőzsdéken cseréljen gazdát, spekulálgassanak árfolyam leföl össze-vissza, tehát erre ez a tökéletes eszköz, és azáltal, hogy a belső ökoszisztémánkat tudjuk felskálázni, és nagyobb keresletet adni magára a Blockstockra is, az újonnan érkező funkciók, utilitik, amik veletéve a lokkolást is, tehát a lekötés, stb., az pedig a Blockstockkal kapcsolódik össze, ami egy önkéntesen ügyfél által eldöntött dolog, tehát az nem lényegtelen, de nem azt határozza meg, hogy ki milyen szintbe kerül, mennyi BSO-ja van, hanem azt, hogy mennyit kíván a locking pool, mennyit kíván lokkolni, mennyit kíván lekötni. És ugye ez fogja eldönteni, melyik szintbe kerül, és milyen típusú előnyökben részesülhet. Jó, de ez nagyon szerintem fontos ezt így érteni. Igen. Én most itt meg is ragadnám az alkalmat akkor, hogy elcsíptem itt a kanadai regisztrációt, a kanadai működést, hogy akkor most igazából egy uniós launchpad vagyunk, illetve a tokenünket visszavezetjük egy ázsiai tőzsdére, tehát most már akkor ez egy 2 kontinens, de akkor úgy hallom, hogy bejött egy harmadik? Jött harmadik kontinens, igen, van még egy pár, Antarktisz ki fogjuk hagyni szerintem, ezt meg tudom ígérni. Várt ki a végét. Igen, és annyival egészítenel ki, hogy uniós launchpad vagyunk, de mint hallották a kedves nézők, hallgatók, hogy exchange is válunk most az ősz folyamán, tehát stablecoinok, bitcoin, Ethereum váltása lehetővé válik a blokkban pénztárcájában és a blokkban keretein belül.
És azon túl, hogy EU-s Launchpad és EU-s Exchange, azon túl volt benne sok munkája a csapatnak, hogy egy kanadai regisztrációt végre tudtunk hajtani, mikor engedélyünkre támaszkodva. Ez volt az előfeltétele annak, hogy a kanadai pénzügyfelügyelet bejegyezzen minket kriptoszolgáltatónak, amivel mi reklámozni és a szolgáltatásainkat reklámozni, és a kanadai ügyfeleket onboardolni is tudjuk, tehát igazából egy teljes körű kiszolgálási lehetőség nyílt meg számunkra. Ezzel el fogjuk indítani a kanadai aktivitásunkat is. Úgyhogy akkor most kanadai launchpad leszünk? Is. Is. De a váltás is, a kriptováltás is lehetővé válik a kanadaiak számára, így rajtunk keresztül. Úgyhogy ez egy érdekes út volt, de belátható és bejárható, és szerencsére megfelelő segítségeket kaptunk azokon a pontokon, amiken kellett, és végre tudtuk hajtani ezt a feladatot. Úgyhogy azért az egy szép piac még az EU27 mellé, hogyha lehet ezt így mondani. Ez mind a blogban keretrendszerén belül, és akkor Viktornak is a gondolatára rácsatlakozva, ez mind a blogban keretrendszerén belül működő blogban által onboardolt és nyújtott szolgáltatások, de ugye az EBSO az egy globális eszköz, mert az Ethereumon bárki elérheti. Igen. Még itt visszamennék egy lépést, és talán Andris téged kérdeznének erről, hogy óvatosan fogalmazunk ez az Exchange Services-zel, meg a Crypto Exchange-el, nehogy véletlenül itt a két szó összekeveredjen, tehát akkor most végül is mivé fogunk válni, vagy milyen szolgáltatásunk lesz? Nem az a klasszikus tőzsdei szolgáltatás, tehát itt nem azt kell elképzelni, hogy ajánlati könyv, charting és ilyenek, hanem magában a blockben, walletben egy kényelmes módon lehet vásárolni bitcoint, ethereumot, vagy akár be lehet hozni, ha már van nekünk ilyen ERC, vagy ilyen ERC20-as tokenek, például EUROC, USDC és a többi, tehát ilyenekre kell gondolni. Van még egy-két olyan projekt, ahol a tokeneket meg fogjuk engedni, mert ugye ez mind felügyeltségtől és compliance-től függ, hogy milyen tokeneket lehet behozni majd a walletbe. Technikai oldalról egyébként bármelyiket, tehát mind a 10 000-et meg lehetne csinálni. Nyilván nem ez a célunk, hanem egy megfelelő működés biztosítása, és olyan tokeneket engedjünk az ügyfelek felé, ami compliance oldalról is megfelelő. De hogy ezeket be lehet hozni egy blockban, walletbe, itt egymás között akár ezeket lehet transferálgatni, ki lehet vinni adott esetben mondjuk másik hálózatra, tehát Ethereumra vissza lehet vinni, vagy bitcoint, amit vásároltunk, ki lehet vinni bitcoin hálózatra, saját hot walletbe, máshova eltranszferálni, tehát elég sok mindent lehet majd velük csinálni. Vagy euróért venni, vagy euróért venni, és euróért úgy kvázi eladni, igen. Tehát a mi felületünkön is, de ezek adott piaci árfolyamon, tehát amit a blogban egyébként a tőzsdei partnereink keresztül tud biztosítani, és az integrációkon keresztül. Még hogyha a váltásra egy kicsit rácsatlakozhatok, igen, hogy tehát ez kriptováltás, nem pedig a kereskedési platform, tehát így a szabályozás is így tesz közte különbséget, nem is szeretnénk mai tudásunk szerint. Mondjuk 2 éve váltani is szeretünk volna, azt gondolom. És akkor, de hogy tehát a kriptováltás maga az, tehát euróért kriptóért eurót és egymás kriptót kriptóra. Ez szerintem nagyon fontos, és itt is szétszedném, hogy ez nagyon sok mindennek az alapja. Azt megbeszéltük, hogy nem latolgatjuk, és nem megyünk bele későbbi funkciókra, amik erre épülnek, de ennek fontos talán kiemelni, hogy van egy B2C és egy B2B lába, és nagyon nagy piaci igény van arra. A lakossági ügyfelek az egyik nyilván annak a kiszolgálás, hogyha valakinek különböző kriptója van, és azért szeretne eurót, vagy euróért kriptót vásárolni. Viszont nagyon nagy piac az, amikor B2B, tehát vállalati ügyfeleknek a kiszolgálása, különböző típusú váltás, akár automatizálva is a háttérben. Tehát ezek a váltások, tehát ez egy óriási piac most, és ez ugye az EU-s szabályozásnak köszönhetően ez merőben megritkult az ilyen szolgáltatóknak a száma, akik tudnak és szeretnének ilyet csinálni. Most már mi is fogunk ilyet. Szerintem ez nagyon izgalmas és nagyon szuper. A másik pedig az, hogy igazából azt mondtuk, hogy ez egy blockstock fókuszú adás, és akkor ez, ha nem is a blockstock tulajdonosoknak, de a stock lokkolóknak, akkor ez a funkció, ez miért lesz igazán fontos? Akkor egy kicsit úgy újra megpróbálom felhúzni ennek a keretrendszerét, hogy ez miért is fontos. A stocklokkal, amit BSO-val lehet végrehajtani, tehát a blokkban rendszerében lévő BSO-val lehet végrehajtani, le tudod lokkolni a blokkstockjaidat,
ezért cserébe a poolból, a locking poolból, ami folyamatosan telik, részesedsz arányosan, az adott időszaknak megfelelően arányosan részesedsz a blokkstockjaid arányában, és ezen túl különböző szinteket, tiereknek hívjuk, különböző szinteket érsz el, attól függően, hogy mennyit lokkolsz le, és a különböző szintek különböző előnyökkel járnak, díjkedvezményekkel, korai hozzáférésekkel. A legmagasabb szint az a Legend szint, arról még szerintem fogunk beszélni, számos egyéb előnnyel is jár. Ez a BSO-nak, Blockstocknak a funkcionalitása, és az EBSO, amikor a blokkben walletből kiviszi az ember a BSO-ját Ethereumra, az pedig egy szintisztán Ethereumon lévő, transferálható és kereskedhető eszközé válik, és a különböző kereskedési felületeken, első körben újra az L-bankon kereskedhetővé válik maga az eszköz, illetve bármikor visszahozható a blokkben walletbe. Így néz ki az egész keretrendszer, és ezeknek a részleteit, a konkrét táblázatokat és a konkrét ASF-et és egyebeket pedig hamarosan szolgáltatjuk mindenki számára. Igen, köszönöm is az átkötést, mert szerintem így most már az ABSO kapcsán akkor visszatérhetünk az A-bankra, hogy korábban csak kereskedhető volt ott az ABSO, viszont most Viktor említette, hogy ez egy teljes stratégiai együttműködés várható, vagyis hát igazából már megtörtént az A-bankkal együttműködve, hogy ez mit fog magával hozni pontosan. Látjuk azt a nagy piaci igényt, hogy azok a kriptotőzsdék, trading platform, ugye ezeknek a EU-s hivatalos neve most, tehát így referálnak rá, a kriptotőzsdék esetében globálisan, de amúgy az érdekes, mert van EU-s is benne, tehát EU-soknál is, keresik azokat az együttműködéseket, főleg a mai piacon. Tehát ez egy kicsit lehet rá is kanyarodnék a piaccal, ez, hogy most nem a legegészségesebb a kriptopiac. Tehát erre, hogy a bitcoinnak az árfolyamát, és hogyha nézzük, ez eldönti mindenki, hogy ez egészséges vagy nem, de nem egy all-time high-on lévő piac, nem a csúcsokat döngeti. Ilyenkor vannak azok az időszakok, amikor a nagyon-nagyon jó típusú együttműködéseket meg lehet kötni, és nagyon kinyílik mindenkinek a szeme és a vágya, beleértve minket is, és beleértve az egyéb piaci szereplőket, hogy olyan stratégiai együttműködéseket tudjanak kötni, mint amit mi az E-bankkal tettünk meg, és látjuk más tőzsdék esetében is, hogy azt a funkciót, amit mi el tudunk látni, tehát az Európai Unió területéről tudunk úgy projekteket strukturálni, és launchpad tevékenységen keresztül előértékesítést végezve, előszűrve a projekteket, egy alapbázist létrehozva, asszisztálni ahhoz, hogy másodlagos piaci bevezetése megtörténjen. Ilyen például most nagyon jól látható a Holoverse is, aminek pont ezen az útján halad, és megfogadtuk, hogy ne beszélünk most Holoverse-ről, mert ez blogben és főleg Blockstock, de nyilván Holoverse-nek is van relevanciája ugye ilyen szempontból. Tehát ez egy olyan típusú együttműködés, ahol a korai kibocsátások után egy kriptotőzsde jó eséllyel tudja azt szavatolni, hogy nem olyan projektekben nyúl bele, mint amikbe korábban az elmúlt években bele nyúltak. Tehát mindenféle statisztika kering a világhálókon, akár merre, de amik mondjuk Solánán vagy ERC20-on futó olyan globális projektek voltak, amik nem felügyelt közegből, vagy nem adekvát közegből érkeznek. Nem szeretnék számot mondani, de bőven 2 számjegyű, és szerintem talán 9-essel is kezdődik azoknak a projekteknek az aránya, amiknek egy indulás követő napokon vagy heteken belül azok elhasaltak. Tehát a tőzsdéknek alapvető érdeke az, hogy olyan projektekhez jussanak, és olyan projektek legyenek az irányukba csatornázva, amikkel ők az ő saját ügyfélbázisuknak tudnak olyan perspektívát adni, hogy ezek ilyen értelemben biztonságosabb projektek. Ez nem zárja ki nyilván a volatilitást, az árfolyam kockázatát és a tőkének a részleges vagy teljes elvesztését is, tehát ezek nyilván benne vannak a pakliban, de sokkal másabb egy ilyen EU-s regulált közegből kieső projekt vagy bejövő projekt, mint a világban bárhonnan. És az E-bank is látta ezt velünk, és nagyon nyitott, és az együttműködésünknek a gerince ez a launchpad tevékenység, tehát ilyen értelemben kvázi egy mikáslába vagyunk az E-banknak, de van másik olyan tőzsde, akivel már ilyen megállapodásunk van, azt elmerem mondani, de most róla nem beszélünk még, ők is nagyok, nyilván. Tehát ez talán, de ez piaci trend, tehát ilyen szempontból, hogy a tőzsdék most nyitottak, és keresik az új együttműködések, ez egy nagyon jó időzítés és pozícionálása a blokkbennek a globális ökoszisztémában. Igen, köszönöm ezt a jó összefoglalót. A legendáról nem beszéltünk még. Ezt akartam mondani, igazából sokszor mindenről beszéltünk már, a Blockstockról, Stocklockingról, EBSO-ról, BSO-ról, a két polaritásról, de hogy akkor mi volt ez a Legend, amit annyira emlegettetek? Ugye vannak
szintek, vannak tírek, hogy a lokkolásnál, tehát elkötésnek ki milyen szintbe fog beleesni, amennyiben úgy döntő le szeretné kötni, és hogy szeretne részesülni abból a 350 000 euró összértékű poolból. A Legend, a legendője a legmagasabb. Ő az ügyfél számoknak, abban maradtunk, nem mondunk számot, ez egy nagyon-nagyon kis pici töredék százaléka, de látható mérték. Azért szerettük volna ezt a legmagasabb szintet megcsinálni, mert ők kiemelt figyelmet kapnak. Ez azoknak ajánlott, akik már ezt elérték, hogyha lekötik. Tehát a rendelkezésre álló BSU darabszámok alapján el tudják dönteni, hogy szeretnének-e úgy lekötni. És a legnagyobb mértékben részesülne a locking poolban nyilván, súlyozva is, meg darabszámra is, viszont azokat az előnyöket szeretnék élvezni, amiket ebben a szintbe tartozók. Például direkt hozzáférés a cégnek a menedzsmentjéhez, rendszeres update-eken keresztül, a személyes találkozók, korai hozzáférése az újonnan kibocsátott eszközökhöz, a legnagyobb díjkedvezmények számukra, és egyéb finomság, de nem szeretnék mindent elszpoilerezni, mert vannak benne olyan érdekes dolgok, amiket ők is, és amúgy az alacsonyabb tírek közül is részben megkaphatnak az ügyfelek. Nagyon izgalmasan hangzik, nagyon remélem, hogy minél hamarabb megnézik majd a kedves hallgatók. Azt hiszem, akkor szerda este fogjuk leadni ezt az adást. Sok mindenről beszéltünk, de úgy érzitek, hogy maradtabb esetleg bennetek még valamilyen információ, vagy szeretnétek elmondani a saját véleményeteket, hogy megéri-e szerintetek részt venni a stocklockingban? Hát ez egy elég irányított kérdés, őszintén szólva. Igen, vagy nem? Én azt gondolom, hogy arról szólt ez a podcast, hogy felkeltsük az ügyfeleknek a vágyát arra, hogy használják ezt a funkciót. Az egész struktúrát úgy alakítottuk ki, hogy a lehető legattraktívabb token alakuljon ki. Ezt meg tudtuk tenni. Meg tudtuk tenni ennek a jogi munkáját, meg tudtuk tenni ennek a technikai munkáját, és meg tudtuk tenni, és tesszük folyamatosan az üzleti munkát is, aminek az eredménye az, hogy egy olyan token alakult ki, amivel lokkolni lehet, amiből számos kézzelfogható előny származik folyamatosan a lokkoló számára, amivel különböző szinteken különböző kedvezményeket tud elérni a szolgáltatásaink tekintetében, vagy akár személyes hozzáférést, vagy korai kibocsátási lehetőségeket. És ezzel megalapoztuk annak a lehetőségét, hogy a lehető legjobb módon tudjon a Web3-as tőzsdei közegben működni az EBSU, ami az Ethereum-os permutációja a Blockstocknak magának. Tehát én azt gondolom, hogy ennél többet ma nem lehetett tenni, azért, hogy a Blockstock a lehető legattraktívabb és a lehető legerősebb token legyen, ami most újra listázásra kerül a piacon. Nagyon jó összefoglaló volt, Attila, köszönöm. Jó, én annyi gondolatot, hogy szerintem látható most, hogy mennyi munkát beletett a cég abba, hogy az alapokat azt össze tudta úgy rakni, a mikroengedély kiadását követően, hogy globális növekedés útjára tudjon lépni. Tehát most új funkciók, felskálázás és új ügyfelek szerzése globálisan ez a következő időszakja a cégnek, és ezt szerintem látni fogjátok mindenfele. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Köszönjük!